Simos. Ennyi volt, csak ebből a Dominikot született. Itt a fejemben! Már vasárnap tudod. Szijáromban nagy tüzet nem megfaszolom tüzet. Hát itt kell tűzni, nem azok. Hát azért mondom. Ja. Néne. Mi? a zsebedbe. Hozzanak kisivel. Jó, csak a lóvé jön ki. Nem már. Kis verset tudod. De az a tűzirás, csak komoly, most magyarázd már. És a tőlős olyan, de komolyan. Látok, hogy mondják Isten? Tőlős? És látok, hogy mondják a tűzirás? Ó, bezárt még. Az Az még nincs bezárt. nem tanult lennész fejjel. Sírva megy? Sírjél már nem kell. És veletek már sem mondott, szemed ragadott minden csillagot. Jó, hallja minden. Ha? Marad, látja szállni a madarokat, hosszú, de már nem sajnálja, nem számolja a napokat már, de amíg él, nem felejtik, hogy a Hát tényleg, milyen lakosokat is látni? Náluk biztos nem nek a szabadékban. De hatodszor a gyújtogatszig. Na, szóval, hogy... Várj, gyújtson már, hat óras gitár, hat műsor, mesét, csinálok neked egy másik világot. Nincs mese, a valóság elvek kapsz egy országból. Hat, Várj, te igazán figyelj már, ki Kis német. Hitler. Én vagyok az egy kis német. Oda zöldök a templomba megy. Sérítsen lesz. Oda be, a pap szájából kihúlt a betény, mindenki tördelte a kezét. Leült a szőrtük az orgonához, a sántukántor. Menekül, de nem a vég volt ez, csak a kezdetőrdő, testvér, jászmér. A hideg rád, a zenét hallgató. Tőrdő, testvér, jászmér. A hideg rád, a zenét hallgató. Figyelj meg, nem akartam hallani. Hát mondjátok. Hát mondjátok. Sok mindent lát a Putin, ilyen. Jó leszek ma, visszatérek hozzá. Újra. Valami angol zenét tudod? Valami német zenét, tudod? Want to be free. I want to be free by good communist calories. Calories need you. A party low. Get low. Get low and party low. Freddy Mercury. Rammstein. Most jó, nálunk itten tényleg így dumáljuk ezt. Repül a bána, repül a szápa, belenyalsz a rösztinál. Tudod? De komolyan. Ne, azt nem tudom. Akkor énekem. Vaskos csopa, Melyik a az? szőlősi, Melyik az? vaskó. Rokkos! Figyeld már ezt a dumát, amit mondtam neki. Bunda, bunda, szörös, bunda, Tina megy az úton, bazza oda, Tina szalma köpönye, Megkapod egy gyíszet. nyálaz meg a tökömet. Köszönöm. Te, olvadáskor most tettek. Na, látod? Még egy... Ezt tudod, figyelj ide. Mondja.
Repül a cápa, repül a bálna, belefújsz a nagy vidába, érik a magas, várom a falas. Vigyázz, azt mondja, hogy vidám. Nem rífel. Nem része? Egyáltalán nem pászol. Hát le tudom neked mondni gyorsan, vagy csak úgy sem fogod megészteni. Hát mondj gyorsan. Legyen benne valami ritmus. Érted? Was ist das? Ja, was ist das? Ritmo legyen. Mi van? Mi van? Én csak bolondzenész voltam, meg vagyok. Figyelj! Az is maradok. Csak tudod, hogy apina üvegkintok, figyelek az üvegkintok betakar a sarkon, a obcsán, a sarkon, a kapasztok, a maradtak, kipakupa, rábakupa, kapasztok, lábakor, a színvonal, többen a vigyázó seggében úgynak aztán mindig szól séjjel, lapegyok, de azok a pamacsok. A vigyázó seggében úgynak aztán mindig szól séjjel, lapegyok. Ez igen. Jó. Tudod, ez egy sem tudom. nem is fogom. Hát én megtudom. Te, hogy csinálsz téged? Máskülönben. Krisztine. Kis német? Valami is van egy kis német. Zsoltinak hívják.